Kolibri színház vár. Minden nap mesélünk nektek a YouTube csatornán. Kolibri színház vár, Kolibri színház vár, Kolibri színház vár. Sziasztok, Rácz Kármen vagyok, és egy Pósa Lajos mesét szeretnék elmesélni nektek. A címe Csupa Koma. Fogadjátok szeretettel. Hol jártam én? Az árkon át. Mit láttam én? Csupa komát. Elölment a veréb koma, utána ment nyuszi koma, azután meg róka koma, utoljára farkas koma. Ugye mondtam, csupa koma. Koma, koma, de hát aztán sétáltak az árok partján. Egyszer csak szól veréb koma. Hallod-e te nyuszi koma? Aztán meg te, róka koma. Utoljára farkas koma, mindenféle furcsa koma. Nem látjátok, de nagy árok. Tudom, ám nem ugorjátok. Megkövetjük veréb komát, mi nem ugrunk az árkon át. Megmutatjuk, rontjuk, bontjuk, de bizony, csak átugorjuk. Kiabál a nyuszi koma, aztán meg róka koma, utoljára farkas koma, mindenféle furcsa koma. Veréb koma nem hallgathat. No, kiugrik legnagyobbat, lássuk, én-e, te-e, ő-e, hopp utánam csak előre. Veréb koma szárnya mozdul, hamar ott van az árkon túl, hogy szállt, észre nem is vették, bezzeg, meg is éjjenezték. Most azt mondja a róka koma, aztán meg a farkas koma, mindenféle furcsa koma, most rajtad a sor, nyuszi koma! Nyuszi koma nagyot ugrik, de a lába egyet csuklik. Mi a vége? Az a vége, zsupsz az árok közepébe. Most azt mondja róka koma, készüljön a nagy lakoma. Sajnálom ám nyuszi komát, hogy nem ugrott az árkon át. Túl leszek én egy ugrással, utculábam repics által. Mi a vége? Az a vége, zsupsz az árok közepébe. Most azt mondja farkas koma. Ennyi, nyuszi koma, meg azután róka koma, mindenféle furcsa koma. Nem gondoltam, hogy így jártok, majd átugrom én az árkot. S az ároknak nekiszalad, porzik az út, a part szakad. Mi a vége? Az a vége, zsupsz az árok közepébe. Búslakodik nyuszi koma, gondolkozik róka koma, mérgeskedik farkas koma, mindenféle furcsa koma. Három napja immár ott van mind a három az árokban. Hová lesznek? Mit tegyenek? Oly éhesek, mit tegyenek? Végre így szól farkas koma. Csit, csendesség, nyuszi koma, meg azután róka koma, mindenféle furcsa koma. Nem jutunk mi innen kijebb. Ki közöttünk a legkisebb? Együk meg azt vacsorára, tán jól lakunk vele mára. Letérdepel nyuszi koma. Kérem szépen, róka koma, esed ezen farkas koma, mindenféle furcsa koma. Ne legyek én vacsorátok, kijutok én, meglássátok, titeket is kimentelek, mire valók a kötelek? Nyuszi koma partnak mászik, örül neki a két másik. Egyszer magát csak kidobja, s lekiállt a mély árokba. Róka koma, farkas koma, mindenféle furcsa koma, jó étvágyat, jó mulatást, mi többé nem látjuk egymást.
Megszeppen ám rókakoma, hogy belőle lesz lakoma. Töprenkedik, hogy mit tegyen. Kapja magát hirtelen. Farkaskoma, éjségkerget, megeszlek, mint legkisebbet. Elibe áll farkaskoma. Nem úgy van az rókakoma, ravaszkópi engedelmet, én eszlek meg, mint kisebbet. Meg is ette, jól is lakott, ott töltött még 3 napot. Farkaskoma éhes újra, kínjában a földet túrja, ordítozik éjségében, vadászkoma ott megy éppen. Durr, lelövi a farkaskomát, viszi haza az árkonát. Jó éjszakát, farkaskoma, nem különben rókakoma. Vigyázz, vigyázz, nyuszikoma, mindenféle furcsa koma, meg ne lásson vadászkoma. Nincsen tovább pistakoma.